Kiakasztotta magát. Mégis jól kipasztolta. Egyszer én bazd meg a BND-vel. Te nem voltál itt. Hallom még előbb az autóban. Gyere, ne menj oda, mert nem merek ráfordulni olyan gyorsan. Ott keresztbe állnak. Gyere onnan, Pati! Itt mutatszalajon. Várjál, már megint tökött van a kocsi elejébe. Hadd menjen a Tomi. Menjél már, Tomi! Tomi, az nem tud bemenni. Szerintem. Ennek is puha gázzal? Aha. Nem áll föl. Nem? Vigyázz, már fogják menni a izére. Szemben Figyelj, rá fognak úgy esni, hogy szemben látásra. Nem, bazd meg, a Peti szólt neki. Vissza egy. Le is állt. Na, oda. Majd itt Ügyi fordítja, vagy a Peti megengedi neki. Na lássuk, csak egyérni, a Peti szólt neki. Szólt neki! Gyere onnan, Pati! Szívülbe! Addig adnak kell még arra, hogy... Folyik belőle a víz. Gyere hála! Gyere hála, te mondja! Húgod meg! Pati, vigyázz. Nem te másik. Utána még egyet azt kell vigyázz. Hú, de böcséjjel a harcsók, elég bazd meg. Önnek szerintem annak game over. Meglátom, mit csinál egy izére. Be egy motorcserekkel, Pati, hallod? Mit csinálsz születére belőle? Hát egy másikat, hát próbálj meg még Ugye én is csinálok, ám valamit veszek valami autót. Meg nem vakhatom be a tetejét. Meg ennek nem engem a motorja nem jó. Látod, bemelegszik azt a leállni, nem jó.